A Novarakóp Kft. NCK 700-as típusú, automata kitérésű talajmarójáról fogok most beszélni, néhány mondatban bemutatni ennek működését, főbb előnyeit. Maga a talajmarónak a legfőbb tulajdonsága az, hogy szoftveres vezérlésről működik, ami lehetővé teszi, hogy a fákat egyenletes módon folyamatosan ki tudja kerülni. Ez a szoftveres vezérlés azt is lehetővé teszi számunkra, hogy változó sortávolságban is használni tudjuk a gépet. Abban az esetben, ha alapvetően egy nagyobb sortávolságban használnánk, akkor az alapbeállítást kell használnunk. Viszont, hogyha egy szűkebb sortávolságban, egy 3 méter körüliben kell használnunk, akkor a végállás egyszerű beállításával új végpontot tudunk beállítani a gépnek, ezáltal kisebb sortávolságban is egyszerű módon használható. Magát a talajmarót háromféle fejjel lehet választani, 40 cm-es szélességben, 70 cm-es munkaszélességben, illetve 1 méteres munkaszélességben. A talajmaróhoz tartozik egy joystick vezérlés. Ezzel a joystick vezérléssel menet közben tudjuk állítani a fejnek a fel- és lemozgatását, ezáltal a megfelelő munkamélység folyamatosan tartható. Abban az esetben, hogyha pótlás van a gyümölcsösünkben, akkor be tudjuk állítani kézi üzemmódba az egységet, és kézzel ki tudjuk téríteni a talajmarót. Ezáltal minden esetben pontos kikerülést tudunk elérni, és soha nem teszünk kárt a fában. Az alapbeállításban, automata vezérlésben használjuk, és a talajmaró magától kikerüli a fákat. Ennek a folyamatnak az egyik fő része maga a szögérzékelő, ami egy tapogató pálcával folyamatosan jelet ad a központnak, hogy aktuálisan a pálca és a fa milyen szöget zár be. Ezáltal egyenletes és folyamatos lesz a kerülésünk. Ami még egy nagyon fontos része magának a gépnek, hogy önálló hidraulika rendszerrel rendelkezik. Ott látjuk a nagyobb méretű hidraulika tartályt, ami azért kapott nagyobb kialakítást, hogy az átfolyó olajmennyiség semmiképpen sem melegedjen. Ezáltal kisméretű traktorral is jól működtethető az eszköz. Akár már 20-25 lóerős traktorral is könnyedén tudjuk működtetni. Ha lépünk tovább, a következő egység része, ami ezen a ponton található, az maga a vezérlőegység. Ebben van elhelyezve a szoftveresen vezérelt alaplap, és ez működteti a szelepeket, amik a ki- és a betérést biztosítják számunkra. Az eszköz folyamatos fejlesztésen esik át, ezért a jövőben elérhető lesz hozzá kaszaadapter is, így nem csak talajmaróként tudom működtetni, hanem a fej egyszerű lecserélésével akár kaszálni is fogunk tudni vele.